Üdvözlöm! Szeretném megmutatni önnek, hogy az általunk fejlesztett és gyártott anyagokkal hogy lehet játszikönnyedséggel, nagyon gyorsan, időt és energiát megspórolva hidegburkolást végezni szívóképes felületekkel is. A filmünk elején azt látjuk, hogy a cementfátyol eltávolító szerünkkel hogy lehet a ragasztás után a szennyeződéseket lemosni a felületről. Ez kémiailag leoldja a ragasztóanyagot, a vakulóanyagot, attól függ, hogy mivel dolgoztunk. Természetesen, ahol vastagabban van rárakódva a ragasztóanyag, ami óvatatlanul a kezünkről, a szerszámunkról rákerült a felületre, azt célszerű egy mechanikai eszközzel, jelen esetben ugye egy spaknival szépen a nagyját levakarni, és utána az összes többit pedig a szer, a vizes, illetve a nedves szivacsal gyönyörűen elvégzi. Vigyáznunk kell, mert a szer savas, maró, kesztyűt, gumiszemüveget, illetve, gumikesztyűt és szemüveget mindenképpen használjunk. Itt mondjuk a kesztyű az nem volt a kezemen, de nyilván ez mindenkinek a saját felelőssége. De ha dolgozóval dolgoztatunk, akkor kötelező a munkavédelmi eszközökkel ellátni a dolgozókat, ezt ne felejtsük el. Itt egy szóhófeni kővel borított felületet tisztítunk ezzel a szerrel. Nagyját ugye áttöröljük, azzal lejön a vékony szennyeződési réteg, a vastagabbakat pedig, ahogy itt látjuk, szépen le lehet szedni egy spaknival. A tisztítás után bő vízzel le kell mosni a felületet. Itt a képen látjuk, hogy jobbal és bal oldalon is egy-egy kis szőlőtőke van, semmi károsodás nem érte őket. Nyilván a szer, amikor a falról lefolyik, addigra már a nagy része reagálódik, illetve hát ugye a vízzel olyan mértékű hígítást kap, hogy ez a növényeket igazából nem bántja. Viszont a végeredmény az egy nagyon szép felület lesz. Ezután, amikor megszáradt a felület, ez hangsúlyozom, hogy meg kell, hogy száradjon a mosás után, akkor jöhet az impregnálás, méghozzá a fugázás könnyítőnkkel, a jó angol nevével Easy Pointing nevű termékünkkel. Arra vigyázni kell, hogy lehetőleg a fugák közé, hézagokba ne kenjük bele, szépen mindig próbáljunk alulról fölfelé mozgatni az ecsetet, hogy úgy itassuk be, tehát igazából ez nem egy festés, hanem inkább egy itatás. Az ecsetnek a húzgálása inkább arra szolgál, hogy ne folyjon le patakokban a felületről az anyag. Egy rétegben ezt elég elvégezni, míg ugye természetesen minden más egyéb szilikonos impregnálás mindig 2 rétegben kötelező megcsinálni, de ennél elég egyszer átkenni. Ha megszáradt az anyag, abban a pillanatban már lehet fugázni. Sőt, mi több, hogyha megszárad az anyag, akkor már ugyanazt a követ még egyszer ezzel a szerrel nem is tudom bekenni, nem engedi meg. Ez mondjuk arra jó, hogyha félbe kell hagyni a munkát, akkor fogom tudni, hogy hol kell folytatni, hisz az a kő, ami már egyszer be volt kenve, azt még egyszer nem tudom bekenni. Tehát ennek is megvan a célszerűsége. Amikor ez a szer megszárad, utána telibe fugázhatunk. Nem kell vigyázni, hogy látjuk a filmen, hogy hova kerül az anyag, nyugodtan lehet kenni össze-vissza. Egy valamire azért nyilván ügyelni kell, hogy a kőfelületnek a nagy részéről azért le kell húzni a vastag fugaréteget, mert ez pocséklás lenne, hogyha azt ott hagynánk. Viszont nagyon könnyen, gyorsan lehet a fugákat betömni. Látjuk, itt kisebb, nagyobb fugahézagok vannak, ugye szabálytalan a kő, tehát gyorsan lehet haladni magával a fugázással. Ez bármilyen szívóképes felülettel meg lehet csinálni, nyugodtan lehet kenni, nem kell felügyelni azzal, hogy jaj, nehogy a fuga mellől kimenjen a fugázóanyag. Itt pedig már azt látjuk, hogy egy ilyen nyeles nagy szivacsal, vízzel, ilyen egyszerűen és könnyedén le tudjuk a fuga maradványokat távolítani a kőfelületről, természetesen a fugában ott marad a fuga.
Sűrűn kell mosni a szivacsot, mert visszakenődik a felületre. Itt arra is ügyelni kell, hogy a fuga megfelelően kössön, mert különben a szivacs kihozza magával és visszakeni a kőre. Itt a filmünkben erre is lehet látni példát, mert esőre állt nagyon az idő, és siettünk, hogy a felvételeket meg tudjuk csinálni. Még egy-két órát hagyni kellett volna, hogy száradjon, akkor még gyorsabban, még könnyedébben meg tudtuk volna oldani a tisztítást, de így is lehet látni, hogy tökéletesen le lehet takarítani a felületet. Még olyan felület részekből is ki lehet szedni a fugamaradványokat, amik nagyon rücskösek, ezt mindjárt mutatjuk is. Itt erről van szó. A berakódott részeket is a szivacsal könnyedén ki lehet mosni, nem kell sikálni, súrolni, körömkefézni, úgyhogy nagyon gyorsan lehet haladni. Természetesen a vödörben lévő mosóvizet is többször ki kell cserélni, kimosni a vödröt, tiszta vizet tenni bele, a szivacsot is érdemes átmosni, hogy még gyorsabban és még szebben tudjunk dolgozni a felület tisztításakor. Amikor a megmosott felület teljesen megszárad, utána pedig javasoljuk, hogy mondjuk az univerzál nevezetű impregnáló szerünkkel 2 rétegben, fogástól, felületestől, mindenestől impregnálják be. Ez megakadályozza, hogy a víz bármilyen egyéb kárt tegyen, akár télen, akár nyáron a felületben. Lehet, hogy találkoztak már olyannal is, hogy átjött foltosan, megjelent a kőfelületen a ragasztónak az anyaga, fekete folt jelenik meg, vagy egy sötét folt a kő közepén. Ezt is megakadályozzuk azzal, hogyha idejében leimpregnáljuk, vagyis a burkolás végső stádiumában megcsináljuk az impregnálást is. Hát igen, lehet látni, hogy azért néha visszakenődik a fugáról, nem volt rendesen megszáradva, de azért azt is lehet látni, hogy szépen lehet haladni a munkával. Nagyon szépen köszönöm a figyelmüket, bízom benne, hogy tetszett önnek, amit bemutattunk, és hamarosan vásárlóink között fogjuk önöket is üdvözölni.